Nagy szeretettel köszöntök mindenkit innen az Eleki teljes evangéliumi gyülekezetből. És olyan jó újra úgy kezdeni az új évet, hogy együtt és oda menni így együtt az Úrhoz. Jó volt hallani a dicsőítést, hogy együtt dicsőíthettünk. És jó tudni azt, hogy ahol ketten-hárman összejönnek az Úr nevében, ott jelen van a mi Urunk. Mai prédikációmnak a címének azt adtam, hogy légy készen. Annyira csodálatos a mi Urunk, a názáreti Jézus Krisztus, hogy mindaz, amit ő elmondott, azok a figyelmeztetések számunkra, a végidők jeleivel kapcsolatban is, azok a példázatok, amiket elmondott az utolsó időkről, és nyilvánvaló, hogy sok már be is teljesedett a mi szemünk előtt. Sokan vagyunk, akik várjuk vissza az Úr Jézus Krisztust. Amikor készültem, úgy az volt bennem, hogy fel kellene tegyek egy kérdést, hogy ha tudnád, hogy ma este Jézus visszajön, akkor van valami, amin változtatnál? Mi lenne az, amin változtatnod kellene? És kicsit úgy az volt bennem, hogy elkezdtem így gondolkodni én is, és rájöttem, hogy ha ennyit kell gondolkodjak, hogy mi az, amin változtatnák, vagy talán, ha még sorolom is magamba, akkor egy picit bajba vagyok. Mert ugye nem tudjuk, hogy mikor jön vissza az Úr. Azt mondja a Máté 24:42, vigyázzatok azért, mert nem tudjátok, mely órában jöjj el a ti uratok. Azt pedig jegyezzétek meg, hogyha tudná a házura, hogy az éjszakának melyik szakaszában jöjj el a tolvaj, vigyázna és nem engedné, hogy a házba törjön. Ezért legyetek készen ti is, mert amely órában nem gondoljátok, abban jöjj el az embernek fia. Bizony úgy kell, hogy éljünk, hogy mindig készen álljunk, mert nem tudjuk, mikor jön el a mi Urunk. Nem halaszthatjuk a felkészülést holnapra, nem lustálkodhatunk, nem tétlenkedhetünk. Készen kell álljunk, hogy ha visszajön a mi Urunk, akkor mi is elmehessünk vele. Nem tudhatjuk sem az órát, sem az időt, hogy mikor jön vissza a mi Urunk, a názáreti Jézus Krisztus. Ez pedig azt jelenti számomra, hogy mindig készen kell álljak. Elhiszem, hogy ez a mai világ, amelyben élünk, nagyon felgyorsult, és sokszor nincs időnk semmire. Azt is látom, hogy sokszor arra sincs időnk, hogy meghallgassuk, mi az, amit mondani akar nekünk a mi Urunk. Sokszor nincs időnk arra sem, hogy elmenjünk a gyülekezetbe, vagy odafigyeljünk arra, hogy az az élet, amit élünk, az valóban a Krisztus szerinti élet legyen. Nagyon fontos a gyülekezetbe járás, de nem a gyülekezet fog megmenteni téged. Fontos a szolgálat a gyülekezetben, de nem az fog megmenteni téged. Írhatsz ki igéket a Facebookra, és oszthatsz meg nagy tanítókat, de nem az fog megmenteni téged. Nem attól válsz Krisztus követővé, hogy megosztasz egy igét, vagy nem attól leszel Krisztus követő, mert nagy hívők vesznek körül. Vehetnek körül téged a nagy hívők, járhatsz a legnagyobb gyülekezetben, ahol sok ezren, sok százan vannak. De nem attól válsz te Krisztus követővé. Ha nincs élő kapcsolatod Istennel, akkor bármi is, amit teszel, az hiába valóság. Hiába mész el vasárnap gyülekezetbe, hiába olvasod a Bibliát, hiába teszel bármit, ha nincs élő kapcsolatod Istennel, akkor bizony nagy bajban vagy. Vigyázz, hogy ha visszajön a mi Urunk, te is készen állj. Hiszen ha nincs olaj a lámpásodhoz, akkor egyszerűen nem tudsz bemenni majd az Isten országába.
De miért is mondom ezt? Felírtam magamnak, hogy picit beszéljek a balgaságról. A balgaság kifejezés az azt jelenti, hogy nem gondolja át, nem veszi figyelembe tettei következményét, és ez az egyén gyakran túlságosan hiszékeny, és hajlamos arra, hogy rossz döntéseket hozzon. A balga szinonimái blőd, naív, balgatag, tudatlan, tökkelütött, sületlen, gyermeteg, bolond, dőre, értetlen, fajankó, együgyű, nehézfejű, féleszű, ostoba, hülye, buta, korlátlan, vagy korlátolt, botor, eszetlen, oktalan, oktondi, bárgyú, üresfejű és butus. Azért szerettem volna ezt így elmondani még az elején, hiszen én is több fordítást használok a Bibliából, és van amelyik fordítás ugye balgaként adja, van amelyik ostobaként, van amelyik bolondként adja ezt vissza. A Máté evangélium a 25. fejezetét fogjuk olvasni. Akkor hasonlatos lesz a mennyek országa ama 10 szűzhöz, akik elővevén az ő lámpásaikat kimennének a vőlegény elé. 5 pedig közülük eszes vala, és 5 bolond. Akik bolondak valának, mikor lámpásaikat elővevék, nem vinnének magukkal olajat. Az eszesek pedig lámpásaikkal együtt olajot is vivének az edényeikben. Késvén pedig a vőlegény mindannyian elszunyadának és aluvának. Évfélkor pedig kiáltás lő. Imhol jő a vőlegény, jöjjetek elébe! Akkor felkelének mindazok a szüzek, és elkészítik az ő lámpásaikat. A bolondok pedig mondanák az eszeseknek, adjatok nekünk a ti olajotokból, mert a mi lámpásaink kialusznak. Az eszesek pedig felelnék mondván, ne talán nem lenne elegendő nékünk és néktek. Menjetek inkább az árusokhoz, és vegyetek magatoknak. Mikor pedig venni járnak vala, megérkezzék a vőlegény, és akik készen valának, bemennek ővele a mennyegzőbe, és bezáraték az ajtó. Később pedig a többi szüzek is megjövék, mondván, Uram, Uram, nyisd meg mi nékünk. Ő pedig felelvén mondta, bizony mondom néktek, nem ismerlek titeket. Vigyázzatok azért, mert sem a napot, sem az órát nem tudjátok, amely az embernek fia eljön. Szeretnék kiemelni néhány pontot. Az első az, ahogyan kezdődik ez a példázat. Azt mondja, hogy akkor hasonló lesz a mennyek országa. Fontos, hogy ezt tudd, hogy nem csak ez a látható világ van, ezen kívül van egy másik királyság, az Istennek országa. Mi Krisztus követők elsősorban ide tartozunk. Mennyei állampolgárok vagyunk, és törekszünk is úgy élni. Az egy másik kérdés, amit érdemes feltenni magunknak, hogy melyik világ formál jobban, melyikhez igazodunk. Ezután olvashatunk 10 szűzről. Szüzek, a szüzesség az ártatlanságot, a tisztaságot szimbolizálja. Jézus az ő követőire utal, akik megőrzik magukat a bűntől, és kizárólagosan a vőlegénynek, Jézusnak tartogatják magukat. Azután hallunk ebben a történetben lámpásról is, és tudjuk is, hogy mi a szerepe a lámpásnak, az, hogy segítsen a tájékozódásban. A János 8:12 azt mondja, hogy én vagyok a világ világossága, aki engem követ, nem jár sötétségben, hanem az élet világossága az övé. Ha valóban világosság vagy, akkor a te feladatod, hogy segíts a tájékozódásban annak, aki keresi Krisztust.
Azt is látjuk, hogy önmagában a lámpás nem képes világítani. Fényünket a Jézussal való kapcsolatunkból kapjuk. A Bibliában az olaj a Szentléleknek a jelképe. A példázat értelmében a valódi keresztény életet csak az élhet, aki lélekben jár, aki betöltekezik Szent Szellemmel, és saját erőlködése helyett a Szent Szellemre hagyatkozik. Az okos és a balga szüzek között nagyon sok hasonlóságot hallhatunk. Ebben a történetben azt olvassuk, hogy mind a 10 szűznél volt lámpás, és várták a vőlegét. Ugyanígy sokan vannak, akik hívőknek vallják magukat, és azt mondják, várják Jézus. Ma is ezt látom a közösségi oldalakon, hogy mindenki tanít, meg igéket osztogat. Mindenki várja Jézust, sőt, látok sokakat, akik látszólag ott vannak a gyülekezetben, és azt mondják, hogy ismerik a bibliai történeteket, csak éppen nem látják, hogy elfogyott az olaj. És hiába költöd őket, hogy ébredjenek, nem akarnak azzal foglalkozni, mert minden más fontosabb. Mindenki más dolga jobban érdekli, és nem látja, hogy nincs olaj a lámpásához. A lámpáshoz kell, hogy legyen olaj nálad. Kell, hogy olvasd a Bibliát. Örülök, ha megtanultad és fejből tudsz minden igét, de el kell, hogy mondjam, hogyha nincs benne élet, testvér, nagy bajban vagy. Mert a betű megöl, de a Szent Szellem megelevenít. Sokszor találkozom azzal, hogy bár évek óta járnak emberek gyülekezetbe, de mégiscsak úgy gondolkodnak, hogy Isten maga a szeretet. És valóban, Isten maga szeretet. De nem csak szeretet. Isten igazságos Isten. És mégis úgy gondolkodnak emberek Istenről, hogy ez az Isten annyira szeret bennünket, hogy mindent megbocsájt. És valóban, Isten egy megbocsájtó Isten. De ez nem szabadít fel téged a bűnnek a cselekvésére. Az 5 balga szűz, akik úgy voltak vele, hogyha hozok olajat, majd beengednek az ajtón. Vigyázz, hogy ne legyél balga. Nehogy neked is ezt mondja az Úr, hogy én nem ismerlek téged. Nem azt jelenti, hogy te magad, hogy te ma megosztottál egy igét, és felismerted a bűnöd, hogy rosszul érzed magad a bűn miatt, vagy elmentél a gyülekezetbe, és sírtál, mert ott volt egy szellemi érintésed, attól még nem azt jelenti, hogy te hívő vagy. Nem azt jelenti, hogy te Krisztus követő vagy. Nézd meg Júdást, Félixet és Ézsaut. Felismerték a bűnüket, de sohasem nyertek üdvösséget. Ha szeretnéd elolvasni ezeket a történeteket, a Máté 27.3.5, az apostolok cselekedete 24.25, vagy a zsidók 16.17-ben végig tudod olvasni ezeket. Tehát még egyszer, ha valaki rosszul érzi magát a bűne miatt, az még nem jelenti, hogy akkor már te hívő vagy. Ha csak nem késztet arra, hogy elfordulj a bűntől, és odavesd magad Jézus lábai elé. Ha nincs benned az a késztetés, akkor egyszerűen ez egy hamis bűnbánat, amely örök halálra visz. A 2 Korintus 8 azt mondja, hát ha megszomorítottalak is titeket azzal a levéllel, nem bánom, noha bántam, mert láttam, hogy az a levél, ha ideig, óráig is megszomorított titeket. Most örülök, nem azért, hogy megszomorodtatok, hanem hogy megtérésre szomorodtatok meg. Mert Isten szerint szomorodtatok meg, hogy miattuk semmibe kárt ne valljatok. Mert az Isten szerinti való szomorúság üdvösségre való, megbánhatatlan megtérés szerez, a világ szerint való szomorúság pedig halált szerez az. 5 balgaszüzet talán úgy jellemezném, akik csak azokat szeretik, akik őket szeretik a gyülekezetben. Gyülekezetben járnak, de más dolgával foglalkoznak.
gyűlölködnek, állandóan pletykálnak, mindenki más szeretnek, de ha valaki megbántotta őket, annak nem tudnak megbocsájtani. Azt mondja az 5 balga szűz, adjatok nekünk az olajatokból. De egyszerűen meg kell értenünk, hogy az üdvösség nem átruházható. Elmentek és vettek olajat, de mire visszatértek, már bezárultak az ajtók. Higgyétek el, hogy átruházható lehetne az üdvösség, akkor nagyon sokan azt mondanák, hogy az én testvérem, ezért átruházom neki, mert szeretném megmenteni. De mindannyiunknak személyes döntésünknek kell legyen, mindannyiunknak oda kell vessük magunkat a Krisztus elé, mert máshogy ez nem fog menni. A Krisztus követők az az 5 okos szűz, akinek volt olaja, akinek a Szent Szellemmel élő kapcsolatuk van, akik valóban a felkészülés idején nem mással foglalkoztak, hanem hagyták, hogy Isten szelleme vezérelje őket a legkeményebb próbái közepette is. Vagy éppen akkor is, ha elestek. Amikor vétkeznek is, mert senki sem bűntelen, de az igazi bűnbánattal térnek meg az igazak, és nem érzik magukat jól a bűnben, mert tudják, hogy elszomorítja a mi Istenünket, a bűn, hiszen tudjuk, hogy Jézus meghalt a mi bűneinkért a keresztfán, és ezért undorodom a bűntől, ezért nem érzem magam jól a bűnben, ezért bűnbánatra szomorodom meg, és megbánom az én bűnömet az Istenem. És ez nem azt jelenti, hogy a mi kitartásunk érdeme az üdvösség. Tehát ez nem azt jelenti, hogy azért, mert én kitartok az én bűnöm mellett, vagy mert kitartok a Krisztus mellett, még a bűnnek az idején is, bocsánat, ha rosszul fejeztem ki magam, hiszen ha a bűn közepette is kitartok a Krisztus mellett, ez még nem azt jelenti, hogy nekem ezért van üdvösségem. Hiszen az üdvösség, a kegyelem az egyedül a názáreti Jézus Krisztusnak az érdeme. Hiszen nézzük meg, hogy milyen nagy árat fizetett is Jézus Krisztus a mi bűneinknek a záráért. Tudjuk azt, hogy Jézus Krisztus ott a Golgotai kereszten miértünk szenvedett. Tudjuk, hogy a mi bűneinknek a bocsánata az a názáreti Jézus Krisztus által van számunkra. A kegyelem nem egy kiérdemelt dolog, amit azért kapok, mert kiálltam a bűnnek a próbáját, mert akkor is hívő tudtam maradni. Azt mondja, hogy Istennek a szeretete felénk, az Istennek a kegyelme az. Nem az igazságnak cselekedetéből, amelyeket mi cselekedtünk, hanem az ő irgalmasságából tartott meg minket, az újjászületésnek fürdője és a Szentlélek megújítása által, melyet kitöltött ránk bőséggel, ami megtartó Jézus Krisztusunk által. Hogy az ő kegyelméből megigazolván örökösök legyünk az örök élet reménysége szerint. Mint az 5 balgaszűz, akit már nem engedtek be. Befejezésül szeretném azt, hogy megértsük, hogy nagyon vigyáznunk kell arra, hogy nehogy úgy járjunk, mint az 5 balgaszűz, akik a felkészülés ideje alatt mással foglalkoztak. Akik a felkészülése ideje alatt úgy voltak vele, hogy majd én meggyőzöm, hogy én a mennybe kell menjek. És ha picit elgondolkodsz te is azon, hogy a te életed most az 5 balga szűzéhez hasonló, akik bár elmennek a gyülekezetbe, akik bár ott vannak a gyülekezetben, és talán még az első sorban feltett kézzel dicsőítenek, de még sincs náluk olaj.
És higgyétek el nekem, hogy nincs az az ember, aki meg tudna benneteket menteni. Mert senki sem képes rá. Mindegy, hogy kik vesznek körül titeket, hogy nagy prédikátorok, vagy nagy hívők, nagy emberek, a nagy sokaság, akik elmondják a tutit. De ha nincs olaj a te lámpásodhoz, nagy bajban vagy, fel kell ismerd még azelőtt, mielőtt eljön a vég. És tudom, hogy sokszor azt mondjuk, hogy de még van idő, hát még sok mindennek meg kell történjen ahhoz, hogy visszajöjjön az Úr Jézus. De nem tudhatod, hogy mikor, meddig tart a ma. Hogy lesz-e még holnap, hogy lesz-e még időd meghozni ezt a döntést. Szeretnék imádkozni. Szeretnék azért imádkozni, és arra buzdítalak titeket is, hogy imádkozzunk azért, hogy Isten felismerésre juttasson bennünket, és a megtérésre szomorodjunk meg. Hiszen kétfajta szomorúságról beszéltem, kétfajta megbánásról beszéltem. Az egyik a világ szerinti szomorúság, amikor úgy a bűne felett ott az ember szomorkodik, vagy sír, vagy talán elmegy a gyülekezetbe, és elsírja magát, vagy dicsőít egyet, és azt hiszi, hogy most már hívő vagyok, hogy most már minden rendben van, de közben pedig nincs nála olaj. Közben pedig nincs élő kapcsolata a Krisztussal. Neked kell, hogy élő kapcsolatod legyen a Krisztussal, mert hogyha nincs élő kapcsolatod, nem fognak beengedni az ajtón. Azt mondja, amikor az 5 balgaszűznek, hogy nem ismerlek titeket. Pedig ezek az 5 balgaszűz ugyanúgy ott voltak a gyülekezetben, azt írja, hogy nem akadályozta azokat, akik valóban várták az Úr Jézus Krisztust. Nem akadályozta ez az 5 balgaszűz. Ugyanazt a tanítást hallgatták, ugyanúgy dicsőítettek. És ma is ugyanígy vannak testvérek körülöttünk, akik ugyanígy hallják, ugyanígy ott van náluk a lámpás, ugyanúgy olvassák az igét, de nincs benne élet. Nincs benne élet, és fel kell, hogy ismerd. Ébredj, mert jön a vőlegény. Jön a vőlegény. Hamarosan vissza fog térni, és kell, hogy legyen nálad olaj. Mert nincs senki, aki megmentsen téged. Meg kell, hogy értsd. Neked kell elmenni olajért. Csak te teheted meg. Senki más. Én nem mehetek el helyetted. Neked kell, hogy a te kapcsolatod az Istennel élő legyen. És hiába az a sok prédikáció. Hiába azok a nagy emberek, akik imádkoznak értünk. Mindez hiába. Mert egyedül egy út van. És az pedig Jézus Krisztus. Ő az út, az igazság és az élet. Senki sem mehet az Atyához, csak ő által. Imádkozzunk. Mennyei Atyám, hálát adok neked azért, mert te jól ismersz mindannyiunkat. Köszönöm neked, Uram, hogy te vagy az az Isten, aki látod a mi életünket. Atyám, szükségünk van arra, hogy te felismerésre vezess bennünket, hogy a mi életünkben van-e olaj. Bár nálunk a lámpás, és nem akarunk úgy járni, mint az 5 balgaszűz, akinél lámpás volt ugyan, de nem volt náluk olaj. Ezért arra kérünk téged, mennyei Atyám, hogy vezess bennünket a megtérés útján. Vezess bennünket, Uram, Isten szerinti megszomorodásra a bűn iránt. Atyám, kérlek téged, hogy te erősíts meg bennünket, hogy mi, akik azt mondjuk magunkról, hogy lámpások vagyunk, Uram. Mi valóban tudjunk világítni azoknak az embereknek, akik még a sötétségben élnek, hogy valóban utat tudjunk mutatni, Uram, hogy oda tudjuk vezetni hozzá. Ezért azért imádkozom, Atyám,
hogy töltsd meg a mi lámpásainkat, hogy töltsd meg a mi edényeinket, Uram, olajjal, hogy mindazt, amire Te elhívtál, amire Te kiválasztottál bennünket, azt meg tudjuk cselekedni. Kérlek Téged, mennek Királya, hogy terelgess és vezess bennünket az igazság ösvényé. Uram, segíts, hogy úgy tudjunk élni, hogy mások is meglássák azt a fényt, azt a világosságot, amely Te vagy, Úr Jézus. Akarjuk bemutatni a Te fényed, a Te ragyogásod. Ezért hozzád kiáltunk ma, és kérünk Téged, hogy töltsd meg a mi lámpásainkat olajjal. Hadd ragyogjunk, Uram, úgy, hogy mások is tudjanak járni ezen az úton. Uram, köszönöm neked, hogy Te hallod a mi imánkat. És Uram, Te vagy az az Isten, aki felismerésre tudsz vezetni bennünket. Uram, szólj ma Te a szívekhez. Uram, kérlek, hogy Te vezess bennünket. Uram, köszönöm, hogy vannak testvéreink, vannak rokonaink, akik még nincsenek megtérve. És hálát adok őértük, Uram. Ezért szükségünk van arra, hogy Te adj nekünk olajat, Uram. Mert ők bár még a sötétségben vannak, de mi akarjuk betölteni azt a szeretet, Uram, hogy valóban világítani akarunk, valóban ragyogni akarunk, mutatni nekik, hogy itt van az út, hogy ezen kell járjatok. Kérlek, hogy áldj meg bennünket, Uram, hogy járni tudjunk ezen az úton, a Te fényeddel. Te erősíts meg bennünket, Uram, a mindennapokban. És hálát adok neked, Uram, hogy ma áldást szólhatok az eleki gyülekezetre, hogy megáldhatom ezt a gyülekezetet, Uram, a názáreti Jézus Krisztus nevében. És köszönöm neked, Uram, hogy Te jót terveztél. És köszönöm, hogy Te azt mondtad, hogy nekünk, akik benned bíznak, azoknak minden a javukra szolgál össze. Ezért imádkozom ma azért, Uram, hogy adj nekünk új és új megtérőket. Imádkozom azért, Uram, hogy Te szólj az embereknek a szívéhez, hogy Te ébreszd fel őket. Hiszen Te vagy, Uram, a mi reménységünk. Te vagy a mi támaszunk, és rád van szükségünk. Arra kérlek Téged, mennek Királya, hogy áraszd ki ma a bűnbánatnak a lelkét, és vezesd az elekieket is, Uram, Isten szerinti megszomorodásra, megtérésre, Uram. Kérlek Téged, hogy dicsőíts meg a neved, hogy bár el van hatalmasodva a bűn, de tudom, hogy ahol megsokasodik a bűn, ott megsokasodik a megtérők száma is. Így kérlek Téged, mennek Királya, hogy készíts fel bennünket, hogy készíts fel mindazokat, akiket Te szeretnéd, hogy vigyék a lámpást, hogy vigyék az olajat, hogy a sötétségből kivezetvén, Uram, itt a gyülekezetben együtt dicsérjünk és magasztaljunk Téged. Így szólok áldást a ti életetekre, és így szólok áldást az elekiek életére. Legyetek áldottak, Urunk, a názáreti Jézus Krisztus hatalmas nevében. Amen.